Az Iroda 2000 Kft. 1995-ben alakult. A név választását meghatározta a közelgő sejtelmes évszám, a 2000-es év. A megalakult Kft. Miskolcon, a belvárosban, a Korvin utca 5 szám alatt bérelte ki a volt úttörőház 250 négyzetméteres bemutató termét. A magyar tulajdonban lévő cég külföldi, elsősorban olasz gyártók irodabútorait és ülőbútorait kezdte el forgalmazni. Az olasz gyárakban készülő irodabútorok mutatták a 2000-es évek fő irányvonalait. Az olasz irodai katalógusokat lapozgatva egyre nagyobb kereslet lett az igényes és szép irodabútorokra és forgószékekre, ezért 2000-ben saját tulajdonú ingatlant vásároltunk a Korvin utca 1-3 szám alatt. A 740 négyzetméteres épületet jelentősen átalakítottuk és felújítottuk. Az épületben bemutatótermet, korszerű irodákat, tárgyalót, vizes blokkot, dolgozói konyhát és öltözőt alakítottunk ki. 2022-ben az épület teljes tetőszerkezetére egy nagy teljesítményű napelemrendszert telepítettünk, ami biztosítja a működéshez szükséges energiát. A külföldi gyártók mellett egyre erősebb és biztosabb, határidőn belüli minőségi gyártást és szállítást képviseltek a cégünkkel kapcsolatba kerülő magyar bútor- és székgyártók, akik mára már teljesen kiszorították a külföldi gyártókat a forgalmazott termékek közül. 2020-ban, hogy a forgalmazott termékeket a lakosság felé is bővíthessük, partneri szerződést kötöttünk Budapesten a 32 éve 3 áruházzal működő, szintén magyar tulajdonban lévő és magyar termékeket forgalmazó Eres Bútorral. Miskolci bemutatótermünkben minden termék és szolgáltatás azonos áron érhető el, mint a budapesti áruházakban. 2022-től az Iroda 2000 Kft. Védett munkahelyként működik. Megváltozott képességű kollégákat is foglalkoztatunk. Ők a helyszíni és raktári ki- és becsomagolásban segítik munkánkat. Egyre több sikeres projekt megvalósítását eredményezte a magyar termékek minősége, a gyors és precíz minőségi gyártás, a helyszíni felmérések alapossága, a műszaki leírások és látványtervek készítése, a professzionális helyszíni szerelés. Főállásban dolgozó kollégáink céges autóinkkal szállítják a megrendelt termékeket a helyszínre. Rendszeres résztvevői vagyunk a nyílt és meghívásos országos közbeszerzési pályázatoknak. Cégünk 80%-os forgalmát ezen pályázatokon való sikeres megfelelés biztosítja. Cégünk munkájával elégedett partnerekkel több beszállítói keretszerződést is kötöttünk. Minőségbiztosítási rendszerek alapján dolgozunk, ISO 14001-2015, 9001-2015 és 45001-2018. Ezek több 10 éve tanúsítják cégünk sikeres működését. Munkatársaink nagy része több éve, több évtizede cégünk alkalmazásában dolgozik. Jelentős, országos referenciákkal rendelkezünk szállodák, iskolák, óvodák, kollégiumok, intézmények, irodaházak, kórházak és sportlétesítmények terén. Folyamatosan fejlesztünk, eszközökkel és gépparkunkkal követjük megrendelőink elvárásait. Fiatal, agilis csapatunk a következő 30 évet is hasonlóan sikeresnek képzeli. Szlogenünk nem változik, legyen irodája az ön sikerének, otthona a család kényelmének titka.